Magyar hangok. Varga Gábor, Csifó Dorina, Csankó Zoltán, Hamvas Dániel, Bolba Tamás, Dányi Krisztián, Csuha Bori, Kassai Károly, Bókai Mária. Magyar szöveg Csányi Zita és Katona László, hangmérnök Salgai Róbert, vágó Baja Gábor, gyártásvezető Jábor Barbara, szinkronrendező Zentai Mária. A szinkront a Jetix megbízásából a Digital Media Services készítette. Következik a Jetixen a Pokémon Gyémánt és Igaz Gyöngy Csatadimenzió. Hamarosan megérkeznek. Egyetlen céljuk, hogy téged szórakoztassanak. A Disney csatornán megtalálod mindazt, amire valaha is vágytál. Készülj fel rengeteg akcióra, kalandra és sok nevetésre. Egy vadonatúj csatorna fiúknak, és persze a lányoknak is. Ezt kap ki! Holnaptól itt a Disney csatorna. Tarts velünk! Hamarosan megérkeznek. Egyetlen céljuk, hogy téged szórakoztassanak. A Disney csatorna elhozza neked a csodát, amire mindig is vágytál. Készülj fel szuperfilmekre, a legjobb sorozatokra, bámulatos kalandokra és rengeteg nevetésre. Egy vadonatúj csatorna mindenkinek. Oh yeah! Te király, baby! Woo! Ez életem legboldogabb napja. Disney csatorna, most még több abból, amit szeretsz. Holnaptól itt a Disney csatorna. Tarts velünk!